kapcsán igyekszünk bemutatni ezt a színosztályozó beruházást önöknek. Első körben a kivitelezői oldalról, hogy kik vagyunk mi. Ugye CH Műszaki Kft-ként a Cimbria kizárólagos hazai képviseletét látjuk el 2008 óta. Pár fő mérföldkő a cég életében, ugye 2014 óta vagyunk a győri ipariparban, onnantól kezdve gyártási tevékenység is van a portfóliónkban. Tehát a technológiákhoz a kiegészítő acélszerkezeteket, pódiumokat, ami a technológiába illesztéshez kell, ezeket gyártjuk. Szegmenst tekintve leginkább ugye vetőmagüzemi, élelmiszeripari, takarmányipari területen tevékenykedünk, komplex technológiákat építünk be, rendszerbe tervezve az adott ügyfél igényeihez szabva, személyre szabva. Tehát a tervezéstől a gyártáson át a kivitelezésig minden egyes lépcsőt végig tudunk vinni. Nagyon fontos letisztázni a tisztítás és osztályozás előtt, ugye, hogy milyen szennyezőket kell kiszednünk az adott terményből, legyen akár itt a példa kapcsán ez a kávé. Tehát itt a legfőbb probléma, ami ez esetben kihívást okozott, az a terménnyel azonos színű ágak, fadaraboknak az eltávolítása, illetve a kavics eltávolítás. Ugye élelmiszeriparban nagyon szigorú biztonsági előírások vannak, tehát ezekből nulla határérték lehet. Úgyhogy különböző fizikai paraméterek alapján megyünk mindig neki a feladatnak. Fontos meghatározni az osztályozási célt és az ehhez megfelelő specifikációt, tehát hogy milyen géppel dolgozunk, illetve milyen felszereltséggel. Mindig az egyszerűtől haladunk a bonyolult felé, tehát sok esetben nem a színosztályozó fog megoldást jelenteni, hanem akár már egy egyszerűbb technológiával is megoldható a probléma. Itt ez esetben már egy előtisztított, magas szinten előtisztított zöld kávéról van szó, tehát itt csak úgymond idézőjelben csak egy színosztályozó beépítés történt, amivel már megfelelő késztermék érhető el. Tehát tényleg ezeket a lépcsőket itt be kell tartani, sose ágyúval lövünk ugye verébre, hanem végig megyünk sorba a gépeken, és így jutunk el a megoldásig. Pár szempont, hogy mikor szükséges ugye a színosztályozó. Itt akár az RGB, tehát a szemmel látható spektrumba keresünk színelváltozásokat, vagy a maggal azonos, de más felületű textúrájú szennyezőket szeretnénk kiszedni, erre is megoldást jelent, vagy akár az új fejlesztésben már UV-fény alatt is tudunk nézni bizonyos terményeket, amivel akár toxinos szemek is eltávolíthatóak, tehát a színosztályozót mindig akkor használjuk, amikor az előzetes tisztítási eredmény már nem hoz megfelelő eredményt. Mielőtt Zoltánnak átadnám a szót itt az előadás középső részében, pár szót így a színosztályozó felépítéséről. Ugyanúgy, mint a többi gépnél itt is van egy előtartály, egy puffer kapacitás, ahonnan rázóadagolóval tudjuk a terményt a csúszdákra áramoltatni. Teljesítményt tekintve akár az 1 tonnától a 20 tonna per órás teljesítményig is el lehet menni itt gép típustól, meg modelltől függően. És hogy a csúszdán jön le a termény, előről, hátulról kamerákkal vizsgáljuk a magfüggönyt, és a kamerák alatt 4 cm-rel van egy fúvókasor, ami kilövi a hibás szemeket, tehát sűrített levegő segítségével. De az előadás végén jobban így az üzemeltet, vagy a kivitelezési szempontokat fogjuk bemutatni. Így előjáróban akkor így ennyit a színosztályozóra, és akkor átadnám Zoltánnak a szót, hogy beruházói oldalról egy kicsit megvilágítva a dolgot. Üdvözlök mindenkit! 2024 januárjában, februárjában tömegével kezdtünk panaszokat kapni a vevőinktől, hogy valamitől megállnak az őrlők a benzinkutakon, ahova szállítunk kávét. És hát ugye azért volt ez egy nehéz helyzet, mert egyrészt egy frissen indult, de mégis egy komoly nemzetközi ruténnal működő csapat válogatta össze az alkatrészeket, minden egyebet, amivel az üzemünket felépítettük, majd picit a bemutatkozás felé is majd mindjárt oda kanyarodok.
De hát értetlenül látunk előtte, mert a legjobb minőségű magokat, a legjobb minőségű alapanyagokat vásároltuk, mégis egy olyan probléma jött ki, amire senki nem számított. És hát a vevőnket az sem igazából vigasztalta, hogy a specifikációnak is megfeleltünk, de hát ugye egy boldogtalan vevő, mint tudjuk, az nem feltétlenül jelent jót. Úgyhogy Nagygyőr Zoltán vagyok, a Rószer Zrt. Elnök vezérigazgatója. Ez a mi kis üzemünk, amiről annyit kell tudni, hogy lényegileg tényleg egy pici üzem, ez az M7-es autópálya mellett a polgári lehajtónál vásároltunk meg egy területet. Egy olasz technológiával, egy automatizált olasz technológiával csomagoló és pörkölési folyamatok zajlanak. Az ország egyik legnagyobb használt pörkölési kapacitása jött itt létre. És most itt igazság szerint mi a MOL kockázati tőke alapja által gründolt cég vagyunk, egy független vállalatként, de a legnagyobb vevőnk maga a MOL, és az összes Fresh Corner kávézóban, az összes országban, 10 országban mi szállítunk kávét. És az én feladatom volt ennek az üzemnek a tulajdonképpen felfuttatása, működtetése, és egyáltalán annak a konzisztens termékminőségnek az elérése, ami kell ahhoz, hogy ez az egész történet működjön. Az igazság az, hogy azért ez minden szakértelmünk együtt is egy nehéz dolognak bizonyult. Így néz ki maga az üzem, ezt azért fotóztam itt le, mert ebben nagyjából ez elejétől a vége is benne van. Ebben a probléma egyik eleme is látszódik, baromi kevés a hely. Tehát egy olyan működési sor van, és az tervezés igazából a Covid után zajlott, amikor is az alapanyagárak megúrása után a büdzsé maradt a helyén, viszont minden más összement. Magyarán nem nagyon maradt arra helyünk, érkezésünk, hogy folyamatos műszaki problémákat tudjunk orvosolni. Így néz ki maga a kész kávé, és így néz ki maga a kész termék. Ezt csak azért mutatom meg, hogy legyen egy ilyen kis képünk arról, hogy mi történik. És végeredményben még egyszer kijött. Végeredményben erről van szó, és ezt nehéz így pontosan elmondani. Vannak többé-kevésbé rugalmatlan alapanyag és késztermékosztályozási feladatok és dolgok arra, hogy mit találunk, hogy mit találhatunk a kávéban, és mi számít olyannak, ami tolerálható, és mi az, ami nem. A legnagyobb problémát számunkra az okozta, hogy voltak olyan idegen anyagok, és ez például az egyik klasszikus, a bal oldalt fönt látszódik, ez a jutazsák záró kapcsok, amik időnként belekerültek, és ezek ráadásul nem is magnetizálhatóak, tehát nagyon nehéz ezeket kiszedni, és nem picikék és vékonyak. Hatalmas problémát okoznak a kövek, de ezek általában mágnesezhetőek, illetve fémdetektorral kiszedhetőek, illetve egy viszonylag komoly probléma, és ez okoz az igazi problémát, a fadarabok, ugye rázással szedik a kávét ipari méretekben, és ezek apró kis fadarabokként jelennek meg. Hogy itt felmutatnék önöknek egy kis zacskót, ami ezt tartalmaz, senki nem tudná még egy méterről sem megmondani, hogy nem kávészemek vannak benne. Ezek olyan méretűre, formájúra kopnak, és nagyjából hasonló szint is vesznek fel, mint maga a kávé. Ez értelemszerűen mi vevőnket a MOL-t nem nagyon zavart, és ez a végeredmény. Egy alkalmanként 100-300 eurós per alkalmas szervézigény keletkezett, nagyjából egy hónapban egy olyan, attól függ, hogy mit is számolunk vele, de egy ilyen 100-300 alkalommal fordult ez elő. Nyilván azon túl, hogy mi elkezdtük keresni megoldásokat, a meglévő korlátaink mellett azért szükség volt arra, hogy nagyjából kitaláljuk, hogy mi is legyen ebből. Ugye nekünk egy opció lehetett volna, hogy módosítunk a recepten, de egy olyan recept, amivel esetleg olyan alapanyagok felé mozdulunk el, amik esetleg talán kevésbé tartalmaznak idegen anyagot, amit ezt a receptet több ezres mintákon tesztelték le, hogy milyen recepteket kínálunk a vevőknek a MOL kutakon, nem igazán akartunk belenyúlni. Beszállítót kezdve váltottunk, volt úgy, hogy jobb, volt úgy, hogy rosszabb lett, de mindenki specifikációja szintjén maradt, nem nagyon lehetett ezzel mit kezdeni. Ráadásul kiderült, hogy nem is egyedül ülünk ebben a hajóban, hanem viszonylag nagy gyártók is, tehát mi hallottuk most direkt nem mondok versenytárs neveket, is velünk együtt álltak sorba a probléma orvoslás érdekében, ugyanis ez a probléma ez rosszabb lett. Tehát korábban is jelen volt az iparágban a fadarab, mint kérdés, de ennek a magnitúdója 2023-24-ben ugrott meg nagyon jelentősen, és tudjuk, hogy másnál is próbálnak mindenki tisztított kávét vásárolni, de nem olyan egyszerű ez a dolog. Ugyanis nem lehet máshogy tisztítani általában. Rengeteg tisztítóüzem és optikai válogató is egyéb van az országban, de olyan elken működik, amik alapvetően nem igazánból alkalmasak vegyes használatra élelmiszeriparral. Fémzárolás, egyebek, adott esetben keresztszennyeződések miatt.
Felmerült az is, hogy akkor bérpörköltetünk, tisztítunk. A gond az, hogy mindenki a saját technológiájára szabja ezeket a dolgokat. Tehát, hogyha én oda megyek egy másik pörkölőzembe, hogy légy segíts, legalább ideiglenesen, nagy valószínűséggel nem fog működni, ugyanis egy konkrét gyártási újra specifikációt igényel az egész dolog. Hát azt nem csinálunk semmit, erre a vevő nem volt teljesen lelkes, úgyhogy mi egy zöld kávé tisztítási folyamatban ruháztunk be. Volt tisztító berendezésünk, de nem volt elégséges sem az első szívet, sem minden más. Mi nagyon sokat gondolkoztunk azon, hogy egy ilyen fizikai vagy optikai válogató mellett döntsünk. Azért azt látni kell, hogy abban a kapacitásban, ahogyan mi határoztuk meg ennek az igényét, ez a minimum 3 tonna, de inkább konzisztensen tudjon 6 óra per órát a gép. Abban egy ilyen méretű fizikai rost az egy komplet új üzemegység építését jelentette volna. Gyakorlatilag ez a méret, ez hatalmas, ha valaki látott ilyet, ez effektív egy másik üzemrészbe fért volna csak el, mint ügy. Az optikai szorterre mi nagyon lelkesek voltunk, azonban 2023 végéig csak olyan verziókkal találkoztunk, amik azért viszonylag nagy selejtarány mellett és alacsonyabb hatékonysággal dolgoztak, tehát alacsony hatékonyság és alacsony hatásossággal is dolgoztak. Ezért egy ilyen fix vonalba épített technológia mellett döntöttünk, a mobilban én privátán nem hittem. Erre a szűk helyre, ott a silótól balra kellett beépíteni valamit, ez volt a feladvány, és ezt oldották meg a kollégák ezzel a tervvel, és gyakorlatilag a beruházás jóváhagyásától számított, tulajdonképpen ez tavaly márciusban történt meg, és augusztus végén már működött a gép, ami azért egy elég komoly időnek számított, és nem szoktam szembe dicsérni másokat, de a Cimbriában, az olasz Cimbriában is, és a CH Műszaki Kft-ben is egy nagyon jó partnert ismertünk meg, és nagyon jó az együttműködésünk. Nagyjából nekünk a lényeg az volt, hogy legyen kompakt, legyen képes önmaga visszaforgatni az első körben leválogatott magokat a masina, és lehessen gyorsan receptet fejleszteni. Ez egy AI által tuning volt, ami elsőben a receptfejlesztésben érhető tetten, könnyen tudunk belegyúlni a receptekbe, hogyha szükség és a tisztítási receptekre gondolok. És képesek legyünk big bagbe is tisztítani, hiszen a jó ég tudja, hogyha más akar nálunk tisztítani, akkor adott esetben azért miért szerettünk a rendelkezésre állni. Röviden összefoglalva, hogy tudják meg a Józsnak egy 5 percet hagyni, mi ezt kerestük, tehát legyen egy rugalmasság a recept kialakításban, és ezt tudjuk könnyen módosítani, ezt megkaptuk. Megkaptuk azt is, hogy ez a kisbeépítési helyigény, ez nagyjából tényleg, tehát kis túlzással a falakat zsírozni kellett, hogy minden becsusszon a helyére. A kollégák szokták mondani, hogy semmi sem koppan, ami leesik, mert egyszerűen nincs neki helye, hogy leessen. Ez a végeredmény, ami ebből létrejött. Nagyon alacsony veszteség arányon működünk, anélkül, hogy nagyon komoly titkokat elárulnék, ez a 0,1-0,5%-os veszteséggel dolgozunk, és egész magas hatásossággal, pláne kiegészítve filmdetektorral és kőtelenítővel, ami utána van, azért tudjuk úgy harmonizálni recepteket, hogy gyakorlatilag a vevői panaszok az első hónaptól kezdve megszűntek. Csak hogy legyen egy érzése mindenkinek, ebből a technológiából a 2023-as technológia 5%-os, tehát nem 5%-os, hanem 5%-os, tehát egy Big Bagből nem 5 kg volt mondjuk a selejt, hanem 50. Ezzel nagyon nem mindegy kategória pénzügyileg, úgyhogy ebben nagyon örültünk, hogy ebben az irányba el tudtunk menni. Magas a hatásosság, erről már beszéltem. Kicsi a helyigény legyen, és munkaerő többlet szempontjából én vagyok a cégnek a 12. alkalmazottja, egy 3 milliárd forintos árbevételű cégünk van, benne van oktatás, kereskedelemnek bizonyos részei, logisztika, raktározás, fuvarindítás, minden egyéb. Lényegileg nem kellett új embert felvennünk erre az eszköznek a működtetésre, az üzemirányítói feladatok közül ezt be tudtuk építeni. A kapacitásról már meséltem, nem akasztja a működésnek, nagyon örültem, és annak is örültünk, hogy lényegileg az alapanyagokat tudjuk úgy osztályozni és működtetni, nem kellett komoly alapanyag változtatást létrehoznunk, vagy legalábbis inkább a rugalmasságunkat növelte meg az üzem, mert pont kinyitotta annak a lehetőségét, hogyha esetleg más receptet akarunk, akkor azt tudunk mi magunkkal alkalmazkodni. Egyelőre boldogok vagyunk mind az üzemmel, mind pedig a tisztítóval, nincsenek olyan várt a fölüli költségeink, amik jöttek volna, úgyhogy most erről az első, most már lassan fél év telik le, addig boldogok vagyunk. Úgyhogy és az is egy követelmény volt új ügyfélszerzésben is, és ennek is meg tudtunk felelni. Én átadom a szót, és köszönöm magam részéről a figyelmet. Köszönöm. Pár műszaki paramétert kiemelve itt a színosztályozóról.
Ugye itt elhangzott, hogy nagyon pici szennyezők is lehetnek, akár egy magon belüli hiba arányra is kell már detektálni. Az optikai felbontása a gépnek az 0,8 mm, tehát egy pixelt már erre a hiba területre be tudunk állítani. A vizsgálati sebesség az pedig 25 000 szkennelés másodpercenként. Tehát ez alatt az idő alatt kell feldolgozni a kamerarendszernek, a szoftvernek az adott képet, és 4 cm múlva, ami egy ilyen 60-80 millisekundumot jelent, a sűrített levegővel kilőni a hibás szemeket. A teljesítményről már itt beszéltünk, itt egy 3 csatornás gép került be a Rostárhoz, amivel így hát adagolástól függően akár maximálisan 9 tonna per óra is elérhető. Nagyon fontos, hogy a látható színtartományon túl itt már infravörös spektrumba is tudunk vizsgálni. Itt a színazonos defekteknél, a maggal azonos színű ágdaraboknál például ezt kell használni, vagy akár a kavics esetében is. Picit próbálom itt begyorsítani a dolgot, és aztán elhangzott itt ugye a fejlődés 2023-24, és a tavalyi évben most már egyedülállóként a világon UV spektrumban is, tehát a látható színtartomány alatt is tudjuk vizsgálni a magokat. Egy időben a láthatóval, illetve az infrával. Így itt a példaként ugye ezért kaptuk meg az Agromos Expon a Nemzetközi Termékfejlesztési Különdíjat, tehát UV spektrumban különböző magoknál, akár a toxinos szemek, például a kukoricánál ugye az aflatoxin, ami nagyon nagy problémát okoz, ez is detektálható. És tovább menve itt egy-két képet én is betettem, ezeken gyorsan itt végigfutunk az időhiányba. Ugye elhangzott, hogy nagy kihívás volt részünkre is itt a szűk hely, ahol be kellett tenni a színosztályozót. Ugye magas élelmiszeripari követelmények, tehát itt a maggal érintkező részek mind rozsdamentes kivitelben készültek. Az első kapcsolatfelvételtől számítva nagyjából másfél év volt az átfutás, de a kivitelezésre is viszonylag rövid idő állt rendelkezésre. És itt Zoltán részéről elhangzott, hogy sok esetben teljesen azonos a maggal színben, így első ránézésre a defekt. A kép jobb felső sarkában látható is, ott azok közül az egyik az kávébab, a másik viszont egy fadarab, ami tényleg ugyanolyan színűre, ugyanolyan formára is tud kopni, mint a kávé. Megvizsgáltuk azért előzetesen, hogy tisztítógéppel milyen eredményekre tudunk jutni, esetlegesen egy rosszabb minőségű alapanyag esetén mennyire tudjuk belőle kiszedni a szennyezőket, ágakat, de teljes tökéletes megoldást itt csak a színosztályozó tud adni. Pár képet itt az eredményekről. Itt látható egy elfogadott, illetve kilőtt termény arabika kávéból, illetve itt a szoftverben egy programozási fotó. Az nagyon fontos, hogy a gép az valós időben tud különböző diagramokat megjeleníteni a gépkezelőnek, tehát látja beállítástól függően, hogy amit ő átállít a gépen, az mit fog eredményezni, tehát melyik lesz a kilőtt és az elfogadott mag. És akkor utolsó szlájdra még itt pár dia a kivitelezésre, itt látható a felméréskor, abba az űrszelvénybe kellett berakni a technológiát, és akkor a tervezés után így nagyjából egy 2-3 hónap alatt sikerült ezt a kivitelezést megugrani. Úgyhogy én ezúttal is köszönöm szépen a bizalmat a Rostárnak, illetve az együttműködést. Jó volt velük együtt dolgozni, önöknek pedig köszönöm szépen a figyelmet.